Nem ismertük egymást, engem a Péter megkeresett, hogy tök jó lenne egy kiállítás, és kéne még valaki, és akkor ajánlotta nekem az Orsit, és én egyből nagyon megörültem neki. Szerintem ebből egy izgalmas dolog lehet, ez volt az első gondolatom. Megkérdezte, hogy lenne kedvem kiállítani a Fruzsival, és akkor megnéztem a munkát, és megtetszett, és mondtam, hogy nagyon szívesen, nagyon örülök. Én örültem, hogy a Katica lett a kurátor, mert hogy legyen egy külső harmadik szám. Jöttél tegnap előtt? Szóval, hogy 3 napja talán. Igen, pénteken. És akkor már találkoztunk aznap? Lehet. Igen. Igen, már aznap találkoztunk. És hát ő azóta a kis szállodai szobájába fest. Én szeretek így az utolsó pillanatban is dolgozni, mert engem Budapest is most nagyon megihletett, meg az, hogy találkoztam a Fruzsival, meg a Katicával, meg a kedves többi magyar kortárs kollégákkal, és hát ez így megihletett. Már 30 éve Koppenhágában, vagyis nem ott élek 30 éve, de Dániában. Szinte gyerekként kerültem ki. Ott ragadtam, és ilyen külföldre szakadt hazánk fia vagyok, de nagyon jó érzés most itt felfedezni Budapestet. Hát engem ott igazából már befogadtak, mint kortárs művészt, és én mindig mindenkinek elmesélem, hogy magyar vagyok, de azért egy kicsit már dán, tehát ott úgy hívnak, hogy dán-magyar, vagy magyar-dán, mert ugye az életem legjavát ott töltöttem el. Művésznek lenni ugyanolyan nehéz, mint itt Magyarországon. A Mária Fries galéria, és nagyon szerencsés vagyok, hogy vele dolgozhatok, mert 3 évvel ezelőtt volt az első egyéni kiállításom nála, és akkor ez nagyon meghatott, hogy a Dán Nemzeti Galéria, a Statens Museum for Kunst, megvették 5 munkámat, Dán művészeti állami alap, ami egy, úgy hívják, hogy Statens Kunstfond. Ők megvásárolnak munkákat szintén, amire úgy gondolják, hogy érdemes, és ők is vettek 3 munkámat, és ez magyarként extra megható nekem. Tényleg úgy érzem, hogy ez nagyon hiányzott mindig az életemből, hogy Magyarországon, vagy Budapesten is felvegyem a kapcsolatot a kollégáimmal, és kiállítsunk együtt, és majd remélem, hogy Dániában is folytathatjuk ezt az együttműködést, hogy magyar művészek meg kurátorok jönnének, és csinálnánk projekteket. Akkor megnéztem először a munkáit az Orsinak, akkor így az ugrott be, hogy így jó lenne elővenni ezeket valamint a régebbi munkáim közül, szóval, hogy így a technika kicsit találkozzon. Én úgy dolgozom, hogy egyik sorozatból nő ki a másik, de ha mondjuk nincs egymás mellett ez így időben, akkor lehet, hogy nem olyan feltűnő az összefüggés. Szóval ez nálam olyan, mintha a regény első fejezetét, meg az utolsót olvasnád, akkor nem biztos, hogy a szereplők még élnek, akikkel kezdődött a családregény. Így, hogy benne vagyok a mikrofonban, hogy legyen nekem is egy ilyen beszélő fejem.
Szerintem az gyorsan meg lett, hogy mi lesz ez a vizuális párhuzam a két művész között, amire lehet építeni. Aztán én kurátorként kértem, hogy legyenek új munkák is, és akkor a Fruzsina, ugye már a regénynek a sokadik fejezetében más nem babákat fest, hanem sokkal absztraktabbá vált ez a festészeti nyelv, és hogy szerettem volna azt is, hogy látszódjon, hogy igen, ez a honnan hová. Gyerekkel otthon lenni, és azokat az anyagokat elővenni, ami a háztartásban rendelkezésre áll. Mert hogy a művésznek egyrészt nem biztos, hogy mindig van pénze arra, hogy vásznat vegyen, vagy olajfestéket vegyen, de hogy közben amikor otthon vagy és gondoskodsz a gyerekedről, és érzed a késztetést, hogy alkotni kell, akkor az első kezed ügyétbe első papír vagy médium, az igen, már egyből egy felületté válik. Beteg volt az egyik gyerekem, 4 gyerekem van, és ő súlyosan beteg lett, és nem volt annyi erőm, hogy tehát, nem tudtam elmenni a műterembe dolgozni ebbe az időszakba, és így azért éreztem, hogy bennem volt ez a késztetés, hogy alkotnom kell, és akkor kezdtem el ilyen, ami a kezem ügyébe akadt, bármire elkezdtem festeni. A babáknál ott a kiinduló pont az egy saját játékbabám volt, az Erzsébet Júlia nevű. És akkor arra voltam kíváncsi, hogy így ilyen saját gyerekkori élményre, hogy meg tudom-e festeni úgy, hogy úgy tudjam látni, mint 3 évesen. És természetesen nem tudtam, és ezért kezdett el ez az időről szólni, ez az egész sorozat. Legelőször ilyen hiperreálba festettem meg Erzsébet Júliát, egyébként egy ilyen pici baba. Még a mi gyerekkorunkban, most is vannak még ilyen babák, hogy úgy vannak kifestve, mint egy ilyen, hát kicsit ilyen prostisan, szóval ott van egy ilyen játékbaba, és ettől még bizarabb az egész. Szóval, hogy egyszerre egy gyerek, de közben meg volt egy ilyen, ez a sminkjük, és hogy valahogy arra gondoltam, hogy mi ezzel azt játszottuk, hogy mi vagyunk az anyuka és az a baba, tehát tulajdonképpen ez a baba voltunk mi. Volt egy ilyen nagyon fura élmény, hogy följött, mikor festettem ezeket a babákat, meg még nagyobbakat, szóval így évekig, följött egy barátnőm a 2 éves kislányával. És így beszaladt a szobába, és ilyen teljes boldogsággal fölkiáltott, hogy baba! Szóval ez valahogy nagyon fura, hogy felnőtt fejjel lesz ilyeszt. Kivágtam belőle teljesen 2 szemet, vagy egy ilyen figyelő tekintetet, amit visszavartam, mert képelt, nem ezt. És valahogy nem jutottam dűlőre, nem találtam meg a végét, és nagyon, hát így volt egy kis érzelemkirohanásom, és az egész képet a falra volt fölfeszítve, letéptem. Szóval így snitzerrel földaraboltam, levágtam, és így bedobtam a sarokba, hogy így végeztünk. De közben meg másnap előkerültek a fotók a telefonomból a munkafázisokról, és akkor megindult egy ilyen gyász folyamat, hogy úristen, mit tettem, megöltem a gyerekemet. Akkor visszafeszítettem darabonként a falra, és elkezdtem összevarni úgy, ahol ugye az indák, mert azon is indák voltak. Jó is lett, hogy az hiányzott, és ez egy ilyen gyógyító folyamatként fogtam föl, és azután kezdtem el, mert elég nehéz úgy szétvágni a képed, amikor már megfestetted. Szóval van benne egy kihívás, hogy most rombolunk, és újra összevarrunk, hogy még plusz legyen, mint egy jó kis terápiában.
De hogy az Orsinál is tök érdekesek ezek a tekintetek. Kicsit azt is érzem, hogy most ebbe a térbe így nagyon rám szegeződnek ezek az arcok, és így várnak tőlem valamit nézőként, hogy így akkor itt most én is magam megnyilvánuljak, vagy őszinte legyek magamhoz. De hogy ez kicsit azt érzem, hogy a saját magatokkal való szembenézés is ezek a tekintetek. Úgyhogy van egy ilyen kérdés, hogy meséljetek egy kicsit a tekintetekről. Tekintetes asszony. Ahogy vesszük, hogy a szem a lélek tükre, akkor ez egy sötét tükör. Az alkotás közben előtör belőlünk a szép is, meg tehát a romboló, vagy a kevésbé szép, ami így párosul. Női művészete, vagy feminista művészete, amit ti csináltok. Mert hogy erről nagyon sokat beszélgettünk, miközben született ez a szöveg, meg miközben állt össze ez a kiállítás, hogy vajon ezt a mostani kiállítást mennyire tekinthetjük női művészeti kiállításnak. Én nem érzem, hogy az én munkáim feministák lennének, bár támogatom a legtöbb megnyilvánulásukat. Azt gondolom, hogy nagyon látszik rajta, hogy nő vagyok, szóval így meg az önvizsgálatból kifolyólag, hát azt hiszem, hogy letagadhatatlan. Amikor tínédzser voltam, akkor úgy gondoltam, hogy tök jó lenne valami igazából fiú néven festeni, mert hogy ez így soha nem lesz egy nőként soha nem lehetek elismert. Ez most már valamennyire változik. Tanulni se lehetett egy nőnek. Jellemzően azok voltak a festőnők, akiknek az apukájuk is festő volt. De ha két férfi állítanak ki, akkor valószínűleg ez nem lenne téma. Igen, egyetértek. Az én munkáim szerintem besorolhatók, így feminista alkotások közé. Szerintem minden nő valamennyire feminista. Mondjuk igen, lehet, hogy már az egy feminista tett, hogy az ember fest, az ember igen. Lánya, hogy az ember kicsoda. A ti vizuális nyelvetek nagyon erősen a női létezésnek ezt a tünékeny, illékony, efemer oldalát is megmutatja, mármint a cím, de hogy a ti műveitek is. De hogy nem csak azt beszéltük, hogy ez nem csak a női létezésre igaz, hanem a 21. század emberének egy ilyen nagyon sajátos tapasztalata az, hogy folyamatosan ebben a láthatatlanság, vagy ebben a láthatóság peremén vagyunk, és ilyen illékony az egész, nincsenek kontúraink, nincsenek biztos kapaszkodóink. Néha azon is fantáziálok, hogy milyen lehet férfinak lenni, és az is lehet, hogy néha tehát hiába nézem az emberi testet nőként, azért néha elképzelem, hogy férfiként milyen lehet. Szerintem az én munkámban is megvan ez, tehát mintha személyiségük lenne. Mondjuk én a láthatatlannal szeretek játszani, ahol már a fantáziádra van bízva, hogy mi látszik. Ahogy beszéltünk róla, én szeretnék rendezni, akár együttműködés keretében kiállítást magyar művészekkel. Én meg szeretnék dán művészekkel.